Szeretettel köszöntöm Maria M. társunkat, aki Amerikából jött közénk, ide a ma esti keddesti Menedékbe. Maria, a warm welcome to you in the Tuesday night shelter, although it's not night for you, but the shelter applies still. So we are very privileged to hear your experience, strength, and hope in the program, and the floor is yours. Thank you very much. My name is Maria M., and I am a recovered compulsive overeater. Köszönöm szépen, Maria M. vagyok, felépült kényszeres túlevő. I've been a compulsive overeater since I was a small child. It's all I can remember. Egész kisgyermekkorom óta kényszeres túlevő vagyok, amióta csak az eszemet tudom, így emlékszem magamra. My mother wanted a thin, pretty girl, but I was a chubby girl, and I was very ashamed of being chubby. Anyukám mindig is egy vékony, csinos kislányt szeretett volna, én viszont pufók voltam, és mindig nagyon-nagyon szégyeltem, hogy az vagyok. As a teenager, I discovered diets, and I was always on a diet. Minikoromban aztán felfedeztem a fogyókúrát, és folyton állandó jelleggel fogyókúráztam. In my 20s, I discovered expensive diets. Aztán a 20-as éveimben felfedeztem a drága fogyókúrákat. And I was 300 pounds. És ekkoriban nagyjából 160 kiló voltam. I had gained and lost 80 to 100 pounds many times by this time. Ekkorra már nem is tudom hányszor lefogytam, meg visszahíztam 40-50 kilókat. So that leads me to I am affected by certain foods, especially sugar. És ebből hát egyenesen következik az, hogy bizonyos ételek hatással vannak rám, különösen a cukor. I learned very young that I could get an effect from it, but I didn't know what was wrong with me. Ezt már nagyon fiatalon felismertem, hogy egy bizonyos érzést kapok attól, ha cukrot eszem, de nem tudtam, hogy mi a baj velem. And on in my book, it's in the doctor's opinion, and Timi, I gave this one to you to translate. Would you like to refer to the whole paragraph here? Yes, please. With men and women. Okay, I'm going to read it in Hungarian. Thank you. Okay. Az orvos véleményében egy bekezdésre szeretnék utalni, így hangzik. A férfiak és a nők tulajdonképpen azért isznak, mert szeretik a hatást, amelyet az alkohol vált ki. Az érzés olyan csalóka, hogy miközben ők maguk is elismerik ártalmas voltát, egy idő után már nem tudják megkülönböztetni az igazat a hamistól. Számukra egyedül az ő alkoholista életük tűnik normálisnak. Nyugtalanok, ingerlékenyek és elégedetlenek, ha nem élhetik át újra a megkönnyebbülésnek azt a vigasztaló érzését, amelyet egy kis ital rögtön kivált. Az az ital, amit mások a szemük láttára büntetlenül fogyaszthatnak. Miután ismét engednek a vágynak, ahogy ezt sokan megteszik, kialakul a kényszerítő ivásvágy jelensége, átmennek az ivászat jól ismert fázisain, de a végén furdalja őket a lelkiismeret, és szilárdan elhatározzák, hogy soha többé nem isznak. Ez aztán újra és újra ismétlődik, és ha az illető nem megy át teljes pszichikai változáson, nagyon kevés reménye lehet a felépülésre. The part that struck me when I was sober enough to hear it was over and over again. I was not going to survive over and over again. Ebből a bekezdésből az a rész ütött engem nagyon-nagyon szíven, amikor egyszer eléggé magamnál voltam ahhoz, hogy megértsem, hogy újra és újra ismétlődik. Mert tudtam, hogy nem fogom túlélni ezt az újra és újra ismétlődiket.
But there's also a lot of hope, because once I get a psychic change, which is the whole purpose of the steps, the cycle is halted. Viszont van remény, mert hogyha átmegyünk ezen az úgynevezett pszichikai változáson, akkor ez az ördögi kör megszakadhat. No more over and over again. És aztán nem kell ennek újra és újra ismétlődnie. I haven't had any more over and over again in years. Évek óta nem volt velem, ez az újra és újra ismétlődik. When I went to my first Overeaters Anonymous meeting, it really wasn't my first. It was when I went willing to listen. I told the woman that I felt fat and dumpy. I was 300 pounds, and I wasn't like the other mommies. Amikor elmentem az első gyűlésemre, hát igazából nem is ez az első, amin ott voltam, de ez volt az első, amin hajlandó voltam meghallani, amit mondanak, akkor ott az egyik nőnek én azt mondtam, hogy ekkor nagyjából olyan 160 kiló voltam, és azt mondtam ott az egyik társnak, hogy én annyira kövérnek és lomhának érzem magam, nem érzem magam úgy, ahogy a többi anyuka. And she lovingly told me I was not dumpy, I was sick, and I had a disease. És ő nagyon nagy szeretettel azt mondta nekem, hogy nem vagyok egyik sem, hanem beteg vagyok. Egy betegségben szenvedek. And she suggested that I stop eating certain foods. Azt javasolta nekem, hogy egész egyszerűen bizonyos ételek fogyasztását hagyjam abba. I was horrified. Hát persze iszonyatosan megijedtem ettől. Because what else would I eat? Mert hát akkor mit fogok enni? And she said, well, you can eat. And she gave me a long list of foods that I could eat that did not contain my alcoholic foods. És akkor azt mondta nekem, hogy nézd csak, itt van egy hosszú lista, ezt mind lehet enni, és az ezen a listán szereplő ételek nem tartalmazták azokat az összetevőket, amik nálam sóvárgást váltanak ki. And I said, why not? És akkor azt mondtam, hogy miért is ne? I lost 100 pounds in 8 months. 8 hónap alatt lefogytam 55 kilót. I was in my 20s. Sorry? I was running after a very active 2-year-old. Ekkor a 20-as éveimben voltam, és egy nagyon mozgékony kis 2 éves gyereket kergettem itthon. And I followed my sponsor's instructions. És hát követtem a szponzoromnak az utasításait. And I took the steps to the best of my ability. És a legjobb képességeim szerint megtettem a lépéseket. And I wanted to touch on the part that she said I was ill. And that is on page 18 that I gave you, Timmy. So I'll let Timmy read it. Okay, the whole paragraph, right? Yes, please, the top paragraph. És szeretnék itt utalni, amit már korábban mondtam, hogy egy betegségben szenvedek. A nagykönyv 18. oldalán az első bekezdés így szól. Egy ilyen betegség, mert eljutottunk arra a meggyőződésre, hogy az alkoholizmus betegség. Olyan módon befolyásolja a környezetünket, mint egyetlen más emberi kór sem. Ha valakinek rákja van, akkor mindenki sajnálja, de senki nem haragszik rá, vagy senki sem érzi magát megbántva. Nem így áll a dolog az alkoholbetegséggel, mert ez mindent tönkretesz, amiért élni érdemes. Rátelepszik mindenkire, akinek kapcsolata van a szenvedővel. Meg nem értést, dühöt neheztelést, anyagi bizonytalanságot, kiábrándult barátokat és munkaadókat, megnyomorított életű ártatlan gyermekeket, bánatos feleségeket és szülőket hoz magával, és még folytathatnánk a listát. So compulsive eating, what a relief, is not a moral issue.
Szóval a kényszeres túlevés és jaj, micsoda megkönnyebbülés nem etikai kérdés. We are not sloppy. We are not dumpy. We are not lazy. Nem vagyunk lusták, nem vagyunk lomhák, nem vagyunk pacuhák, egyik sem vagyunk. We are ill. Egyszerűen betegek vagyunk. Like cancer ill. Akárcsak a rákbetegek. So, if someone told you you had cancer, you would probably seek treatment and follow the instructions so you would become cancer-free. Szóval, hogyha valaki azt a diagnózist kapná, hogy rákos beteg, azonnal elkezdene kezelést keresni, és biztos, hogy nagyon pontosan betartaná az utasításokat. That is just like our disease. We need to follow the instructions as directed so we can become free of this disease. I will have the disease, but I no longer suffer in the disease. Szóval ugyanez a helyzet velünk is. Ahhoz, hogy a betegség tüneteitől megszabadulhassunk, nagyon pontosan kell követnünk az utasításokat. Igaz, hogy a betegség bennem van, de nem kell tőle szenvednem tovább. Today I have a higher power. My higher power is a kind and loving higher power. Ma elmondhatom, hogy van egy felsőbb erőm, amely egy nagyon kedves és szeretetteljes felsőbb erő. And I am committed to enriching my spiritual life every day. És elkötelezett vagyok, hogy minden egyes nap gazdagítsam és mélyítsem a hitemet és a spirituális életemet. And we need, with this disease, the disease is out there doing push-ups while that's why we need to work our recovery as if our life depends on it, because it does. Nos, ez a betegség ez olyan, hogy akkor is, amikor abstinensek vagyunk, a sarokban fekvő támaszozik, és mindent meg kell tennünk ahhoz, hogy spirituálisan erősítsük magunkat. Once I had long-term abstinence for 18 years. Egyszer 18 éven keresztül abstinens voltam. I got lazy. És aztán ellustultam. Stubborn. Aztán makacskodtam. Proud. Túlságosan fennhordtam az orrom. And I stopped working the steps. És megálltam a lépésmunkával. And I went into an 8-year relapse. És aztán 8 évre visszaestem. The only thing that worked to get me out of that relapse was following the instructions in the big book. Az egyetlen menekvésem ettől a borzalmas 8 éves visszaeséstől az volt, hogy nagyon pontosan követtem a nagykönyvben, az alkoholisták nagykönyvében lévő instrukciókat. So I have to be willing to work the steps. I also found I had another binge food, which I was so mad because I had already given up so many binge foods. And then another one, really? But I gave that one up too. Úgyhogy újra végig kellett csinálnom a lépéseket, és bizony bebizonyosodott, hogy van még egy sóvárgást okozó, falásrohamot okozó ételem, és ezen aztán tényleg kiakadtam. Most tényleg? Gondoltam magamban, hiszen már annyi mindent feladtam. De bizony ezt is föl kellett. Abba kellett hagyni a fogyasztását. Today my program is, I believe, stronger than ever. Due to that commitment to enriching my spiritual life. I listen to spiritual speakers every morning.
with my morning meditation. And I would no sooner miss a morning meditation than I would leave my house without my clothes on. És ma az én programom az úgy működik, hogy a hitem napról napra erősödik, és sok időt és energiát szánok a spirituális életem elmélyítésére. Minden reggel az imámis meditációm részeként spirituális podcastokat, előadásokat hallgatok, és előbb indulni kell otthonról ruha nélkül, mint a reggeli imámis meditációm nélkül. And I am very committed to staying in steps 10, 11, and 12. Sponsoring is not a take it or leave it step. Sponsoring is required to recover. Nagyon-nagyon elkötelezetten állok hozzá a 10-es, 11-es, 12-es lépések napi gyakorlásához, és hozzátenném, hogy a szponzorálás az nem egy vagy akarom, vagy nem lépés, nem opcionális. And I wouldn't want to miss it. És bevallom, hogy a világért se akarnék lemaradni róla. Because seeing someone recover and being pulled back from the gates of death is one of the joys of my life. Mert valakinek látni a felépülését, és látni azt, ahogy megmenekül a pokol, vagy a halál kapujából, ez az életben az egyik legnagyobb öröm. It is a life-giving experience, and it takes the focus off of myself, which is my problem. Ez a tapasztalás, ez új élettel tölt el, és leveszi a fókuszt, leveszi a figyelmemet saját magamról, ami alapvetően nekem a legnagyobb problémám. So that's really all I wrote some notes down so that I wouldn't say too much too soon. So can I stop there, or do you want me to go on? Well, you still got some 15 minutes left, so we would be happy if you would continue. Van még némi jegyzetem, írogattam magamnak, csak nem akartam kifutni az időből. Szeretnétek, hogy tovább folytassam, és igen, kérjük, folytasd, még van 15 percünk. Okay, I can continue then. Okay. I don't know what I'm going to say then. Let's see. I just want the newcomers to know that you can recover from compulsive eating. Szeretném, hogyha az újonnan érkezők tisztában lennének azzal, hogy lehetséges felépülni a kényszeres túlevésből. It is in the big book that you can recover from compulsive eating. It's on or about page 98, and it says that as long as you trust in God and clean house, you can recover. Az Anonimum Alkoholisták nagykönyve feketén-fehéren leírja ezt, hogy igenis ez egy lehetséges opció a számunkra, hogyha hajlandó vagyunk rendet tenni a házunk táján, és bízni a felsőbb erőben, akkor felépülhetünk. So it doesn't matter if you've lost your job, there's been a death in the family, you have so much weight to lose. Szóval higgyétek el, nem számít, ha esetleg elveszted az állásodat, ha valaki a családban meghal, vagy ha iszonyatos sokat kell fogynod. You can get better. Jobban lehetsz. And that gave me great hope that I could get better. És ez nekem nagyon nagy, hatalmas reményt jelentett, hogy jobban lehetek, lehetséges. I never stopped going to meetings.
But meetings alone are not enough. Soha nem hagytam abba a gyűlésre járást, de önmagában a gyűlésre járás az nem elegendő. You need to work the steps. Nagyon fontos a lépésmunka. So I would encourage you to get a sponsor who has been through the steps. Szóval arra biztatlak benneteket, hogy keressetek egy szponzort, aki már végigcsinálta a lépéseket. And follow direction. És kövessétek azt, amit ő mond, kövessétek az utasításait. Even if you don't like it. Még akkor is, hogyha éppen nem tetszik, amit hallotok. Because believe me, when my sponsor told me I needed to call her at 6:45 in the morning and tell her what I was going to eat for the day, and it didn't contain any of my favorite foods, I was not pleased. Mert azért hadd mondjam azt el, hogy amikor a szponzoromtól azt hallottam, hogy minden nap reggel 3-4-7-kor hívjam őt fel, mondjam el, hogy mit fogok enni, és abban nem volt benne egyik kedvenc kajám se, hát nem repestem éppen a boldogságtól. But at the end of the day, I did it, and it wasn't as bad as I thought it would be. De aztán végül mégiscsak megcsináltam, és nem volt olyan rémes, mint amilyennek gondoltam, hogy lesz. The disease tells you you will not survive. You can't do it. A betegség a fejedben mondja azt, hogy ezt nem lehet kibírni, hogy ezt úgyse tudod megcsinálni. The disease is a liar. A betegségünk egy hazug. So, and then after my relapse, I was literally crying because I couldn't eat the foods I wanted to eat. A visszaesésem után szó szerint sírtam, hogy nem ehetem azokat az ételeket, amiket akarok. We had been having 24 years of progression. My disease was not happy that I wasn't feeding it anymore. Persze, hogy nehéz volt, hiszen 24 éven keresztül romlott a betegségem, és egyáltalán nem tetszett neki, hogy nem kapja meg a továbbiakban azokat az ételeket, amiket akar. But guess what? I survived. És tudjátok mit? Hát túléltem. God kept me safe. And now I could care less. They could wheel my favorite foods in on a buffet table. Bíztam Istenben, és erőt kaptam tőle, és most már egyáltalán nem érdekel tőlem, aztán zsúrkocsin betolhatnák ide az összes kedvenc kajámat. Right now, they could wheel them all in. Akár most mindent betolhatnák ide. They would look good. Igen, jól néznének ki. They would smell good. Jó szaguk lenne. But so do flowers. De a virágoknak is jó illata van, és szépek. And I do not want to eat the flowers. És a virágokat sem akarom megenni. And that's the same way I look at the food. És most már így nézek az ételre. It's nice, it smells good, but I don't want to eat it. It's totally foreign to me to eat it. Hát igen, jól néz ki, guszta, meg jó illata van, de nem akarom megenni. Teljesen idegennek tűnik még az ötlet is, hogy egyek belőle. I get hungry, yes. I'm a human, I get hungry, but I don't want to eat things that are not on my food plan. Nyilván megéhezem én is, hiszen ember vagyok, de nem akarom már azokat az ételeket enni, amik nincsenek az étkezési tervemben. Now it's step 1, step 2, maybe even step 3. I need to be careful not to put myself in a position to be hurt.
Nos hát, amíg az 1-es, 2-es, illetve a 3-as lépésen dolgozom, nagyon kell vigyáznom, hogy ne tegyem magam sebezhetővé. So maybe I don't go to the bakery. Szóval hát jó ötlet, ha nem megyek a pékségbe ez alatt. To get coffee. Hogy mondjuk egy kávét vegyek ott. Now, recovered, I go anywhere I want. Most viszont, hogy már felépült vagyok, bárhova mehetek. I am free. Szabad vagyok. The wedding, the buffet, wherever. I can even make the things to take. They are not mine. Lagziba, büfébe, bárhova, még akár el is készítek olyan ételeket, amik nem az enyémek. I've been restored to sanity. I recoil as if from a hot stove. Visszakaptam gondolkodásom józanságát, és távol tartom magam tőle, akár csak egy forró kályhától. And you get that after working all of the steps, 1 through 12. És ezt az állapotot akkor érheti el az ember, hogyha végigmegy a lépéseken az 1-estől a 12-esig. You know, like I know putting down the food is hard. Tudom jól, hogy nagyon-nagyon nehéz letenni ezeket az ételeket, amiket szeretünk. I thought I would never survive without the foods that I ran to for comfort, because I always had this ache in my heart that I was never good enough, never thin enough. Nagyon-nagyon nehéz volt nekem is, és mindig itt volt ez a furcsa fájdalom bennem, hogy nem vagyok elég szép, nem vagyok elég jó, nem vagyok elég vékony. Never pretty enough. Nem vagyok elég csinos. That's what I ate. Who knows why I ate? És aztán végül is ki tudja, miért ettem, de valahogy ezek miatt tettem. I don't need to do that anymore. Most már nincs többé erre szükségem. My higher power is there now. Most már itt van velem a felsőbb erőm. My higher power tells me I am plenty good enough. És a felsőbb azt mondja nekem, hogy bőven elég vagyok. I am a beautiful child of God, and that Isten is good gyönyörű enough. gyermeke vagyok, és ez bőven elég. And so is everyone else in this room. És mindenki, aki ma este itt van, mindnyájan elegek vagyunk. This program has helped me so much. It's been a very difficult year. My mother is been ill and is on hospice. I would have never survived. Ez a program annyit segített nekem az életemben. Édesanyám nagyon beteg, hospice házban van. Enélkül a program nélkül soha nem érte volna túl ezt az évet. Without, I would have eaten my face off. Szétzabáltam volna az agyam, ez biztos. It hasn't occurred to me once to do that. De egyetlen egyszer sem jutott eszembe, hogy egyek. Occasionally, I wish someone could give me an anesthetic. Néha jó lett volna egy kis fájdalomcsillapító, de nagyjából ment. But God is my anesthetic, and He gets me through. I take a nap, I say my prayers, I work my program. Szóval az én fájdalomcsillapítóm Isten. Imádkozom, szundítok egyet délután, és dolgozom a lépéseken. And trying to think, I don't have any other words of wisdom. Hát nagyjából ennyi a bölcsességem, amit most meg tudtam veletek osztani. It's perfect, because the time is just up now, so perfect timing. Tökéletes időzítés, pont most járt le az idő.